Néha az az érzésem, hogy egyre kevesebbet beszélünk a lélekről. Pedig olyan korban élünk, ahol a tudomány képes feltérképezni a körülöttünk lévő világegyetemet, bolygókat és akár galaxisokat is. Képes megfejteni a legapróbb elemi részek működését és feltárni az emberi génállományt és annak mechanizmusát. Ma már egyetlen pillanat alatt képesek vagyunk kapcsolatot teremteni a világ másik felével. Mégis gyakran úgy gondolkodunk önmagunkról, mintha az emberi élet nem lenne több véletlennél. Mintha itt lennénk egy rövid időre, különösebb irány és cél nélkül. Megszületünk, dolgozunk, fogyasztunk, aztán eltűnünk a semmibe. És talán ezért is olyan nehéz néha megtalálni, hogy miért érdemes erőfeszítést tenni. Miért éri meg nagyot álmodni? Miért próbáljuk meg újra és újra, ha valami nem sikerül? Remélve, hogy értelmet ad életünknek. Mindenki érzi, talán tudja is, hogy van bennünk valami, ami nem hagyja annyiban. Nem adhatjuk fel, még a legnehezebb időszakokban sem. Keresünk, kutatunk valamit, ami túlmutat a mindennapi működésen. Egy ügyet, egy hivatást, egy embert, akit szerethetünk, egy közösséget, ahová tartozunk. Valamit, ami miatt van értelme felkelni reggel. Hogy miért? Talán mert nem csak egyszerűen létezni szeretnénk. Értelmet keresünk, értéket. És az értelmet bennünk vajon mi indítja el? Hol kezdődik ez az egész? Szerintem a lélekben. Mert ugye olyan jó lelkesnek lenni. A magyar nyelvben különösen szép ez a szó, lelkesedés. Valamit lélekkel tenni. A lélek fénye. Ami olyan érték, vagy inkább minőség, hogy azt érzed, van miért élni. Az igazi belső szépség, az igazi érték. És itt fel is merül bennem ismételten egy kérdés. Talán az egyik legfontosabb. Hogy mi az élet értelme? Vajon miért ez az egész? A választ én már megleltem, mert ahol megszületik a lelkesedés, ott az ember nem csak közelebb kerül önmagához, hanem eggyé is válik az önvalójával. És lehet, hogy a világnak ma elsősorban nem még több információra van szüksége, nem még több mindenre, hanem egyszerűen csak olyan emberekre, akik nem félnek szeretni, hinni, szolgálni, és teljes szívvel jelen lenni abban, amit tesznek. Egyszerűen, mégis tökéletesen. És a lélek talán sosem lesz mérhető műszerekkel, mégis nem nehéz észrevenni, amikor hiányzik valamiből, valakiből. Nem azért kaptunk éveket, hogy valahogy túl legyünk rajtuk, hanem azért, hogy megtanuljuk azt teljes szívvel, lélekkel élni.